Na, hát üdvözlet! Szeretném bemutatni, hogy miért is kaptam azt a bant, azt a kellemes bant. Szóval, hogy meg is mutassam, hogy tényleg banó vagyok, szóval, hogy itt az Accom Play, és kiírja, semmi más nem ír, szóval örökban RIP, én már írtam a tankinak, nem adják vissza az akkot, mert így döntöttek, stb. Bla bla bla, pedig rengeteg időt töltöttem azzal, hogy megírjam a levelet, és jó hosszúra sikeredett, és hát úgy néz ki, leszarják, na mindegy. Szóval, először is, akkor lépjünk be a másikakba, ugyanis akkor most azon fogom megmutatni, hogy mit is csinál ez a cheat. Ugye ez az akkot még nem bannolták, szóval, ja. Ez most a legnagyobb akkom, úgy néz ki. Wow, 3 kocka, wow. Na, de most viccen kívül ezt vigyük le. Nem is olyan régen felvetettem egy videót, ahol ugye a bátyám, aki a lépett 200 szintet és bannolva lett, stb. Ott láthatjátok, hogy mind a két kezem használva van, szóval az egyikkel mi a nevét, az új kamerát fogom, a másikkal a telefont, és közben ott jobb oldalt a harmadik monitoron látszik valami, de csak valami, és a bal oldalt pedig látszik egy másik Tanki Online ablak, és mind a kettő úgy mozgott, hogy én hozzá nem értem billentyűhöz se semmi. Itt is lenne az a kedves hack, amit nem letöltöttem, nem ilyesmi, hanem magam írtam, mert megtanultam programozni, és meg akartam írni Gerdemit. Nagyon úgy bemutatni nem szeretném, mert nem akarom, hogy ti is kíváncsiságból megírjátok, és akkor banolva legyen az akkotok, mert tényleg benne van a szabályzatban, hogy tilos, és hogyha tilos, akkor tilos. Én vagyok rá az élő példa, hogy miért is ne csináljátok, szóval ezt tekintsétek úgy, mint valami kis bemutató, hogy mit lehet csinálni. Szóval először is itt beimportáltam pár dolgot, ugye. Amit itt bal oldalt látottok, igazából az app és a color az nem fontos, az csak ilyen teszt volt. Az app 2 a fontos, ami a legújabb bot. Szóval itt látottok olyat, hogy pozíció meg tank. Rengeteg ilyet, hogy pozíció meg tank. Szóval a pos és szám, az a kék spawn hely, a tank és szám, az a piros spawn hely. Szóval, ha megnyitom, akkor láthatjátok, hogy itt van lementve az összes spawn hely, ahová a tank leszpawnolhat, és ezeket azért mentettem le, hogy ezt így beleítettem a botba, hogy keresse meg, hogy ezek közül vajon melyik helyen van jelenleg, ez mert nincs, mert minden oldalon csak 10 spawn hely van. Szóval most piros hely ugye itt, és ugye a botnak mindössze meg kellett keresnie, hogy pontosan melyik helyen is spawnolt, ez nem hiszem, hogy spawn hely, vagy de, mindegy. És akkor meg kellett keresnie, hogy melyik helyen spawnolt, és amint megtalált azt, hogy pontosan hol van, utána mindössze ugye csak el kellett navigálnia magát középre, és mindössze annyit kellett csinálnia, hogy fúj. Szóval tüzet fúj, nem úgy fúj, hanem tüzet fúj. És utána csak remélni lehetett, hogy el is találja az ellenséget, és direkt úgy vezettem oda a tankokat. Szóval a bot direkt úgy ment oda, hogy lehetőleg nagy eséllyel eltalálja, hogyha ott van az enemy. Szóval, amit pushunk így végig rajta, kikapcsolom, hogy ne autoplay legyen. Azt hiszem 3 parancs van, az a nem más, mint a play red, azaz pirossal játszik az adott bot, és a play blue, azaz kékkel játszik az adott ide, illetve a create, ami megcsinálja a mappot. Hát ezt nagyon ügyesen a webes verzióba, azaz a legújabb verzióba csináltam meg, és hát én nem a webes verziót használom, szóval ez most így felesleges, nem is baj igazából, mert hihetetlen gyorsan 2 kattintásból meg lehet csinálni a mappot, szóval na mindegy. Szóval most menjünk is egy tesztre, én azt mondom, de tényleg csak egy ilyen tesztre. És történik pontosabban. Szóval mindig úgy csináltam a mappot, hogy ezt így lehúztam, nyilván, mert a másikak az elég kicsi volt. Aztán Team Deathmatch 1,
720 az 12 óra. A supply-t kikapcsoltam, nem raktam privátra, mert priváton csak 1 XP-t kapsz, viszont ha nem privát, akkor 10 XP-t kapsz 1 killért, szóval ennyit kellett mindössze beállítani, aztán start, de most privátra rakjuk, mert teszt van. Először is váltanék méghozzá a vaspra. Közben átmegyünk ide a másik ablakra, és ugye beírjuk, hogy automatikusan induljon újra. És ez azért fontos, mert hogy néha a RAM megtelik, hogyha túl sokáig megy az app. És most elindítom, átmegy a izé, és automatikusan reagál mindenre. Szépen megkeresi a helyet. És ugye írja, hogy megtalálta a helyet, mióta az uptime, hogy mióta van fent, stb. Az a baj, hogy mivel hogy M1 a VASP, vagy M0, viszont a nagy kalimba meg M2, szóval itt sokkal lassabb ez a VASP, és mivel hogy sokkal lassabb, ezért nem biztos, hogy pontosan ide be tud állni középre, hanem lehet, hogy lekés, és akkor neki megy a falnak, mert hogy túl lassú a VASP, érted? De direkt úgy optimizáltam, hogy az M2 VASP-al tökéletes legyen. Illetve az uptime az nagyon fontos, ugyanis, ugye ahogy mondtam, meg tud telni a RAM, és rengeteg minden lefut, stb. És emiatt valamelyet elkezdi használni a RAM-ot. Körülbelül 1200 másodpercig tud fent maradni, és ezért beállítottam azt 400-ra, de mivel hogy késik, ezért az a 400 másodperc, 600 másodperc, és mivel hogy ezt csak minden második percben írja be, ezért ezt duplázza, szóval ezt duplázva 1200 másodperc alatt érünk el 400-ig, ami körülbelül 20 perc. Következő ugye az AFK, az nagyon-nagyon fontos, mert ahogy mondtam, ugye nem mindegy, hogy M2 VASP vagy M1 VASP ilyesmi, illetve a tanki szervere is belogolhatnak, stb. És igazából ez a legnagyobb baj, hogy kicsit belagol a szerver, stb. Vagy késik valami, és emiatt neki mehet a falnak a bot. Szóval van rá esély, szóval ezt nem... Ha írsz egy programot, akkor abban biztos, hogy lesz egy bug, és hogyha azt kijavítod, akkor lesz egy másik bug. Szóval, hogy ugye van ez a kicsike esély arra, hogy neki megy a falnak. Ilyenkor ugye nem találja a spawn helyét se az enemit, se semmit, és akkor hogyha úgy érzékeli a kedves bot, hogy 50 másodpercig nem spawnolt újra, megnyomja a delete-et, és a delete-tel ugye megöljük magunkat, és szépen leszpawnunk egy spawn helyre, és akkor onnantól újra keresi a spawn helyét, és akkor szépen elindul, ugye itt elkezdte keresni, spawn hely nincs, és akkor itt keresi, nincs. A nincs engedélyem lőni az, hogy szóval, ha a másik bot később ér középre, akkor azt érzékelje, hogy hogy ott megváltozott a hely, szóval, hogy oda ment a bot, és akkor elkezd fújni. És viszont, hogyha nem változott meg ez az érték, akkor azt írja, hogy nincs engedélyem lőni, és akkor ugye elkezdi számolni az AFK pontot, úgy mondva, illetve keresi a kék tankot, és azért nem találja, mert ugye nem spawn helyen vagyunk. És akkor szépen elkezd számolni 50-ig, és amint meghal a tank, akkor ugye újra spawnunk, és akkor ugye kiírja, hogy élet találva, stamina hely találva. Ezek az értékek itt a hátulján, szóval ezek itt az elsők, azok RGB értékek, ugyanis ezt az adott RGB értéket kell megtalálnia egy adott spawn helyen. És hogyha nem találja meg, akkor azt elkezdi keresni egy másik spawn helyen, és aztán egy másikon és egy másikon. És amint megtalálja ezt az RGB értéket, akkor elmondja, hogy melyik pixelen találta meg, szóval ezen a képernyőn ugye 577 pixel jobbra és 168 pixel lefele, és akkor szimplán ugyanaz az egész uptime-ba beírja, hogy mióta van fent, és akkor elkezdi megint az AFK-ot tölteni, pontozni, aztán megint keresi. Ja, illetve ez is nagyon fontos, itt írja, hogy a tank jobb oldalon van, a tank bal oldalon van. Igen, ez nagyon fontos, mert ugye 10 darab spawn hely van, és ugye ezt valahogy el kellett osztanom, hogy a bot könnyebben megtalálja. Szóval, hogy 5 spawn hely van jobb oldalon, és 5 spawn hely van bal oldalon, szóval azt csináltam, hogy elsőnek el kell döntenie a botnak azt, hogy vajon jobb oldalra spawnolt, vagy bal oldalra,
és ugye ezt úgy tudja mindössze, hogy hogyha jobb oldalra spónoltál, akkor lelátsz a szigetről. Szóval, hogyha jobb oldalra spónolsz, és például ezt a pixelt vizsgálom, akkor ugye lelátsz a szigetről, és ez az érték. Ja, és igen, azért szürke az egész, mert a bot csak szürkébe lát. Szóval csak szürke értékeket lát, mert színesen valamiért nem működött, szóval meg szürkében jobban is működik, szóval így egyszerű. Szóval, hogyha lelátsz a szigetről, ott 115-ös érték van, viszont a sziget szélén pedig valamilyen 68 érték van, itt középen meg ilyen 125. Szóval csak itt szélül van 115 érték, szóval hogyha ezt a pixelt vizsgálom, és 115 értékű, akkor tudjuk, hogy jobb oldalon van. Viszont, hogyha ott ugye keresem azt a 115 értékű pixelt, ami valahol itt van, ugye, és viszont nem 115 az értéke, akkor nem látunk le a szigetről, ami azt jelenti, hogy nem jobb oldalon vagyunk, hanem bal oldalon. Szóval ezért elosztja két részre, és akkor így könnyebben meg tudja találni a bot a spawn helyét, és ja. Mert akkor csak 5 spawn helyet kell átvizsgálni, nem pedig 10-et. És akkor gyorsabb is, meg hatékonyabb is, meg biztonságosabb is, mert nem bugol be ilyesmi, mármint kevésbé bugol be. Nem nagyon magyaráznám el, hogy hogyan működik az egész, hiszen láthatjátok, hogy 1457 sornyi kódot írtam egyetlen egy fájlba, és hát az egy kicsit sok, és rengeteg minden van benne. Szóval ezek például az életet és a staminát keresik, hogy ebből tudják, hogy le van-e spawnolva a tank vagy sem. Fölötte ugye itt van a checking, így neveztem el, hogy Game Autoplay, hogyha az ugye Play Red, akkor pirossá játszik. Viszont, hogyha nem, akkor a kéket indítja, hogy itt van, hogy amint megtalálja a pozíciót, hogy először eldönti, hogy jobb oldalon van-e, vagy bal oldalon. Szóval, hogy amint ezt megtalálja, akkor csak 5 darab funkciót lefuttat, és megkeresi a spawn helyet. És ennyi az egész. Ezt a botot körülbelül 1 héten keresztül írtam, és az 1 hét nem olyan volt, hogy naponta 2 órát, és akkor jó van, hanem az úgy rendesen napi 24 óra volt, szóval volt, hogy este fent maradtam, és éjfél után is konkrétan semmi alvással 36 órán keresztül írtam ezt a botot, csak hogy jó legyen és működjön, és 1 hét után sikerült megírnom, úgy, hogy ez a legelső programom. Aztán igazából ezt a hónap végén terveztem bemutatni, de gondoltam, hogy akkor elmondom, hogy mi is van. Szóval már ennyi. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Make the strings louder. Hey, yo.